Tessék 500... Te hülye néger. Tessék $495. Azaz. Lingán, guli, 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 szállítál. Na jó van. Egy ideje már egy szék alatt bujkálok, és így, mert nem akartam kimenni, mert halálfélelem volt a közeletekben. Azt mondja, halálfélelem volt. Gator backshot-okat ad nekem. Tesó, engedd! Az jól hangzott. Családi pótlék! Gyere ide, hogyha mersz! Gyere már, plazm! Meghaltak itt! Igen. Balázs meghal. Anna, miért vagy geci hülye? Nem tudom, hol van az exit, Anna. Oké, ezt most fedezem fel, kösz. Anna, imádlak. Rakd bele. A Balázs mit keres? Úgy néz ki, mint egy kisbaba. Rakd be. Bocsánat. Balázs meghalt, mert megfogtam a vakbácsi seggét. Neked hány HP-d van? 51. Balázs, hogyha engem spektátolsz, akkor üzenem, hogy én is sajnálom, és nem én tettem róla, mert én csak a Massive Memory-re hallgattam, belső hangokra. Hát ez egy ketteség monitoron. Nagyon sajnáljuk, hogy nem találtuk meg a fejet. Igazából nem is Ott volt kerestük. előtte. Gyertek, segítsetek a szervert vinni. Azt a kurva. Azt a kurva! Ez nem tud belelépni. Ezek a hülyék lerakták azt a trappet, ami úgy aktiválódik, hogy rá kell lépni. Azt lerakták a lebegő fejnek. Én meg Még balfasz robbantod gránátot. De ha belegondolsz, milyen jó headet tud adni. La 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 la. Remélem jó helyre megyek ki arra. Ne zúgjad, te szágeci! A kurva anyád! Balázs, akkor ezt nem megtegyél. Ezt nem hiszem el! Anna, tessék, itt van a leghülyébb nőnek járó avartod. Köszönöm szépen! Itt egy gyémánt. Van a késes. Jaj, de félek! Jaj, ne! Jaj, ne! Akkor vagy! Ja, Anna, sajnálom. Anna, sajnálom. Kurva anyád! Anna, ne! A kurva anyád! Bocsánat! Megöltük. Megöltem? Ez egy csapatjáték, kurva anyád. Én félek. Nem vagytok a barátaim. Ne húzd ki, hát abból gyerek lesz! Ez de tökéletes, mint hogy a... Ne nézz rám így, Léci. Nem öltem meg a családodat, meg semmi. Rakjuk le. Ja igen, rakjuk le inkább. Bazd meg! Bubekei! 4000! 4 kibaszott! Ez... Bla bla bla, blü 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 blü. Halljunk meg együtt! Yeah! Csába Ben. Ja. Kacsát játszol, vagy mi? Összetettem egy gyémántot. Kurva anyád. Mehetünk.
Megöltük Bobent! Na jó van. Várj, ott volt egy Leesik a gömb, leesik a gömb! Bazd meg a kurva élet! Te jöttél itt? Úgy a faszomba érte túl Anna. Most nem fogja. Kocsiba volt. Köszönöm szépen Bobán a kedves szavaidat.